Sziasztok, vagyok, és itt a Sacrifice. Előzőleg csináltam egy bemutatót erről a játékról, hogy mégis miről szól, hogyan kell kezelni majd a karakterünket. Igaz, egy kicsit túlságosan részletes volt, de én azért jobb szeretem így bemutatni, mint hogy közben elmagyarázzam. Szerintem egy egyszerűbb. Úgyhogy én már nagyon kíváncsi vagyok, hogy milyen a kampány, vágjunk is bele. És akkor csinálni kell egy karaktert. Ez a név tökéletes lesz. Aki érti, az tudja miért. Jó sok lélek. És mi az a kúszós hatyadék ott az égben? It has begun. We're too late again, Master. All dead. Hol elkezdődött? De elkéstünk, mert már mindenki halt. Azt meg most kilehelte a lelkét. Kifingotta. I begin to think the cause of this destruction cannot be other than myself. Master. My dark experiments come to a most wicked end. Master! What is it? És arról beszél, hogy ezt a pusztítást nem okozhatta más, csak ő. Who's there? Ki van? That voice. Most meggyújtotta? That. Yes, Mithras, 'tis I. It seems you are to be my salvation after all. I am no one's salvation. I am a pawn of doom itself. What? Én maga vagyok a végzet. I wonder if even my wisdom can decipher them. We should try and see if you can find sense where I have failed. Where to begin? De hogy tátogom így a szájam, mint egy In the realm that was my home, I had devoted my life to study of the arcane. No pursuit was too perilous, no sacrifice too great, until, well, under the many heavens and in the many worlds, there are darker things than men may dream of. By mere good fortune, recent experiments in conjuration had ensnared me, this imp. Last time I fall for that one, believe you me. Only through his guidance was I able to travel across the astral void. And that is how I came here. Ezeket a szöveket nem tudták oda leírni a különságon. Ott volt egy nagy üresség. I was certain, and I was friendless and homeless, and so I prayed. Hear me, exalted spirits. Hear me, be you gods or devils, ye who hold dominion here. I am a wizard without a home. I am a wanderer seeking refuge. Wander no more, child. To Elysium come, and join the armies of our faithful. Wage righteous battle against the iniquity of the infernal lord. Pyro's factories are not iniquity. Do they not befoul all that is pure? Are they not the very instrument of desecration? Most arról beszél a varázslónk, hogy bekerült ebbe a világba és nincsen otthona. Tehát valakihez szeretne csatlakozni. Jeopardy? I bring progress to the forest. There is no progress without justice. I like it. What you call justice is bondage to outmoded ways. Pyro's followers will never accept such foolishness. But you have no followers in Davin, Pyro. I can fix that. How dare you?
Typical. Ez egy Luffy? Do not despair, wanderer. These two paragons of virtue are not the only gods around here. I, for one, can offer you untold knowledge. Miért csináltam, hogy egy Isten egy Luffy? Promises, knowledge, justice, progress. What value hold these without conflict? What is a life devoid of strife? Peaceful? That's not so bad in my book. I didn't know you could read. Hearing their petty squabbles, my heart lightened. Any of these gods would welcome my talents. The choice would be mine. És akkor, amit mondtam, ugye ki kell választanunk, hogy... Approach a statue to learn more. Ugye ki kell választanunk, hogy melyik Istenhez akarunk tartozni. Choose a god. Choose wisely. Choose or die. Charnel, give him time. Válaszolj, hogy meghalsz. Szóval Persephone, mint mondtam, hogy ő az élet istennőjeit, James a föld, Stratos a Luffy úr, az a levegő, az intelligenciát képviseli inkább, Pyro a tűz, tehát ő az, hogy nem élvez kegyelmet senki felett, és Charnel meg a halál istene. Hát hogy nem tudom, hogy mi a különbség az 5 kampány között, de én Charnelt választom inkább, nem tudom, számomra ő a szimpatikus. So you have chosen death. I am Charnel, god of strife, god of slaughter, god of death. Where there is pain, I am there. Where there is suffering, I flourish. Where there is joy, yes, well, one could hardly have joy without another's suffering, no? One of my followers has, how do you say, strayed from the flock. I need one such as you to gently usher him back into the fold. A Charnel mondja, hogy ahol szenvedés van, ahol fájdalom, ő ott van, meg még ahol az öröm is, mert valaki felett, vagy mi mondom, kigúnyolást szentesíti meg így, mert hát valakit kinevetünk. Nézzük Pyro mit mond. I am Pyro, god of fire. I'm a fire starter, twisted fire starter. They will tell you I am god of destruction and chaos, but that's not really true. I am the spark of imagination and the engine of industry. I am the bringer of knowledge and the bearer of light. I intend to build factories in the Davin Forest, which is a haven for antiquated druidic thinking. All who do not flee will be enriched by my triumph. You, not least of all. Tehát Pyro, ugye a tűz, a pusztítás istene, ő az erdőket el akarja pusztítani és gyárakat rakni a helyére, hát ez már nem szimpatikus, szóval szerintem Pyro lesz az utolsó, akit így választanék, már emiatt a kijelentése miatt. I am Stratos, god of air and supreme lord of the heavens, bringer of storms, mover of the firmament. Oh, let's to be honest, shall we? In any halfway civilized world, I would be the only god. Forget all this other nonsense. If you wish to learn something of your new home, I will send you with Sarah Bella to unravel one of the older mysteries of this place. Tehát ő Stratos, a levegő istene. Még egy játékban sem láttam ilyet, hogy a levegő istene egy Luffy.
És akkor mondja, hogy egyedül ő az igazi Isten, a többi az mind csak úgy van. Ő tudja így megmutatni az összes tudást ezzel a világgal kapcsolatban. Hát elég ilyen beképzett személyiség, a Luffy uraság. I am James, god of Earth. You know, rocks and Ez meg Earthworm Jim. Some nice gems too. Oh, it's not all brown and gray, you know. Just mostly. One of my altars has been abandoned, and I'd like to know why. Please go and see what you can see. Tehát James mondja, hogy ő a földistene, az egyik oltárát, most az egyik oltárával nincsen így kapcsolata, meg kell nézzem, hogy mégis mi történhetett vele. Meg ő főleg az ilyen drága köveket szereti, meg mindenféle kövek istene is. Egyben, hogyha már a földi. We are Persephone. We are the essence of life. You have seen us in the sweet virgin, the gentle mother, and the wise crone. Love us, and we shall requite thy love 100-fold. Would you be a servant of justice and strive against the hand of wickedness? Show us. Carry our message of peace to the quarreling gnomes in Pelinon. Tehát Persephone meg főleg az igazságosságot, az életet képviseli. De hát majd választom őt is. Esetleg mind az 5 kampány különböző, nem tudom. De én most Charnelt választom. We were sent to the boneyards of Solus, ancient dragon burial grounds. There, we would seek out a necromancer called the Ragman. Ah, the Ragman. Before he was displaced by Acheron, the Ragman was known as the Lord of Terror. That was many generations ago. Tehát most Solisra utazunk, és itt a zsákos ember kell megtalálnom. A zsákos nevet is kénytelen leszel magad mögött hagyni. Tegyetek ide. Jó, hát ezt tudom. After he failed me, I left the Ragman chained to a rock in a cavern not far from here. It is time he was set free. Unfortunately, the dragons who daily tear at his flesh are unlikely to cooperate. You must drive them away, and use Gangrel here to sever the chains. I thirst for blood. Gangrel is a vicious killer through and through. I heard he once slaughtered an ant, single-handed no less. Who am I? The fleet-footed fallen can send out a stream of those insects that are always buzzing about them, which is particularly useful against flying enemies. Oh, and they are very good at playing dead, which allows them to heal themselves. 12 fallen should be enough to scare the dragons away. A good approach. I trust you will be able to acquire souls from the locals as necessary. Scythes are deadly in combat. They feed off of the creatures they slice up, restoring their health with every attack. But they can be picked off by spells and can't attack flying creatures, so making sure they get into combat is the real trick. The Locust is a fragile creature that relies on staying out of the reach of its enemies to survive. It has a very effective attack that will drain enemies of their mana, as well as their health. First things first, we must make a mana lift to give you some mana. A lényegében ezek a moszkítók így elszívják az ellenfél manáit és életét is. Ez a parancsnokom, ez a Gangrel, úgymond, egy elég erős egység. Ennyi maga le tud győzni egy entet. Aztán ezek a Skytok, a közelharcosok. Én mondtam, hogy ezek az egységeknek nincsen életregenerációjuk, csak úgy kapnak életet, hogyha
lifestyle. Mégis erről szól az egész játék. Oltárakat kell foglalni, áldozni, megszentségteleníteni. Furák ezek a fák, nagy gombák. És akkor Jamesnak meg az lenne ott a városa? Ott is van még oltárja. 2-3. Az a nagy sárkány. Sirocco. Parasites! You will torment me no longer! Paraziták, nem fogtok engem kínozni. Her purpose was unclear, but it could not be good. There was such a madness in her voice. Tehát meg van őrülve. Ez a kérdés, hogyan fogom legyőzni. Esetleg pusztítsuk ezt az oltárt. A monolitot. Ahogy az egységeknek beletállítani ezt a Guardiant, ez is egy ilyen külön képesség. Hogyha egy egység rányom a Guardiant, akkor az ott marad annál a monolitnál. Tehát el nem fog mozdulni, az élete rá is meg fogja védeni. És akkor itt van a zsákos ember. The ragman's anguish was a living, malignant thing. No better fate awaited me if I too failed the god of slaughter. És itt elfoglaltam az oltárokat. Jó sok oltár van már itt az első pályán. Egy monolit. Szokok hozzá, hogy ezt mondjam. Mert ez az oltár, az a monolit. Nem akarom rosszul mondani. És akkor ez most James oltára. This altar appears to be in disuse. És gondolom ezt kéne megszentségteleníteni. You must be near an enemy altar. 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 Most mi van ezzel? You must be near an enemy altar. Akkor az úgy látszik nem ellenséges voltál. Feladatunk amúgy 12 Fallent kell idézni. Tehát 12 lényt kell megölni. Feláldozni. És ezt a Fallent kell csinálni. Ez a Fallen amúgy a lövöldözős egységünk. Mond az íjászunk. 12 Fallen, Master. Let us return to the ragman's cave. Aha, és akkor most kell visszamenni oda a zsákos emberhez. Barlangjához. Come to me. És most kiűzzük onnan a sárkányt. Ezt alaposan egy pályát. Sirocco is beaten. Her life is a waking nightmare, and she suffers my torment with me. Ragman, the years have not diffused your malice. You have tainted everything that was once pure in this valley, including the vaunted and ancient Sirocco. There is hope for you, after all. You may consider your penance complete, for the time being. I am yours to command, Master. First, we must consecrate an altar for you. Then we shall see how much control you have over this dragon. I shortly discovered that my actions had been witnessed. I can see you're a decent fellow. James has offered you a boon. Mi az a boon? Egy ajánlatot kaptam, és akkor most vagy növeltem az életemet, vagy spell defense. Hát nem tudom, akkor legyen mondjuk élet, vagy spell. De miért kaptam ezt James-től, mikor most ő ellensége? De amúgy... Hát győztem.
De azt hittem, hogy az oltárt is meg kell szentségteleníteni. Tehát most ez a Regman, ez hozzánk csatlakozott. I was certain trouble awaited me in the ethereal realm. I had earned the favor of one god, but the ire of four. A frightening prospect. I had survived forces more dire than these. The gods, of course, were preoccupied with other matters. A certain blind seer stood accused of spreading blasphemous rumors. Thrus, share with us this vision. I fear it will damn me to speak so dark a prophecy, but I know I cannot keep the truth from you. The gods are four, whose works grow cold, as one betrays their laws of old. Then dark grow deeds and darker hearts, for lost to all are holy arts. A vagrant comes amidst the gloom to seal the gaping maw of doom. Kill the blasphemer. Charnel, death is not the answer to everything. Yes. Torture also has its merits. What if he's telling the truth? Then they started flinging accusations at each other. Szóval ez a profétai megjósolta, hogy valószínűleg mind az öt istennek legutóbb be fog fellegzeni, és akkor Charnel mondja, hogy végezzük ki. Mondja, hogy persze, hogy a halál az nem mindenre megoldás. Ja, persze, hát akkor arra ott van a szenvedés. Végül is igaza van. És akkor most el kell döntem, hogy hallgatok rá, vagy nem. Én most hallgatok rá. None of us would unleash a maw of doom, right? Except Persephone. What good is a holy warrior without a holy war? How like you, Charnel. Myself, I would sooner suspect Charnel. You do have a certain taste for destruction, don't you? And then Pyro's kind of power-hungry, come to think of it. He might hatch some half-baked. Oh, the worm speaks. Look here, if anyone needs outside help, it's you. A pathetic, jiggling mass of goo. Oh, really? He has a point. An old soothsayer's trick, but well played. Stir up old enmities and shift attention from yourself. But I too could benefit from this prophecy. I would be the vagrant they were looking for. Even if they doubted your vision, the tension ensured they would all see the value of a capable wizard. Tehát most a listek egymásra mutogatnak, hogy ki az, aki el fogja hozni így a végzetüket, aki így elárulja többit, és akkor így mutogatnak egymásra, de most lehet, hogy ez a proféta az, hiszen elteri magáról figyelmet. És azért már nem megy filmbe, meg játékba, láttam már ezt a taktikát. Na, de akkor vágjunk bele a második követésbe. Let me assure you, I do not want to destroy the world. That's where all the best slaughter takes place, you know. But I do have a little something in mind. It is time I reopened the demon gate of Golgotha. Is this such a good idea, Master? Tehát Charnel meggyőzött minket, hogy ő nem akarja elpusztítani a világot, hiszen miért akarná elpusztítani, mikor úgy nem élvezhetik ki a szenvedés se, a halált se. Mégis igaza van, de nem tudom úgy, hogy mi lesz a vége amúgy a játéknak tényleg. Úgyhogy azért is vagyok nagyon kíváncsi, hogy mi befolyásolja ezt az egészet. Hogy lehet, hogy amelyik Istenhez megyünk, az lesz a gonosz. Vagy valami más lesz, nem tudom. De most akkor azt mondja Charnel, hogy Golgotha kapuját ki akarja nyitni. As I said, I never believed in prophecy. Besides, summoning demons was once a specialty of mine. Oh?
but I am straying from the tale. We will return to that later. Jó, nem kell playing tips. An attempt will be made to drive you away, but have no fear. The taint of this place weakens those who would oppose you. You may also find help at the demon gate itself. Leave this place, I abjure you. It is forbidden for any servant of Charnel to enter here. I am no god's servant. You shall have time to gather your minions and get you gone. Do not be here when I return. That's Lady Abraxas, mistress of Surtur's Keep. People call her honorable, but she seems awfully uptight to me. I will say one thing, she's fast and very skilled. Or is that two things? If you're going to fight another wizard, you're going to have to desecrate her altar. If you just kill her, she can come back. But do remember, if she gets your altar, you'll be the one who's banished. Tehát felajánlotta, hogy távozzak békébe, vagy különben úrra se tanít. Tehát akkor végre ez lesz az első. Ez micsoda? Necril. The necro can infect its victims from a distance. It will weaken any resistance against our warriors. Tehát akkor ez ilyen... nem is tudom. Ja, hogy izének számít már. Katapultnak. Eszembe jutott. Mondjuk ez úgy néz ki, mint egy ganajtúró, nem? És akkor ez lenne a külön oltárom. Egy creepy. Tehát milyen legyen egy halálistenének, nem? Már támad is. De szép oltárja van. Széttek széjjel. Úgy. Ezek mind ilyen démonok. Protective Sword. Most nézem, van ilyen új képességem. Most pajzsot adhatok egy lényemnek. Nem adja magát könnyen. Invalid target. Your creatures are dying. Jó, pusztítsuk ezt az oltárt. Azt jelenti, hogy könnyen elpusztítható volt. Váltosan támad. Főleg légiercségekkel. Mi az a háttérbe? Ja, az démon kapu. Aha. Ez lesz a főadizálásuk. Ezt csak úgy itt hagyták szabadon? Aha, már támad is. Valahol. És hát remélem ezt idejére elpusztítom. De nagy dög ez. Storm Giant. Egyenesen úgy szerintem ilyen falleneket csinálni kezdésnek, mert ő főleg légiercsejeket csinál. Azokkal meg könnyen ki lehet szerni. Közben itt van maga a hős is. Nézem. Abraxas. 2-es szintű. Nem adja magát olyan könnyen. Szedjétek széjjel! Hogy fut? Ilyen se bírjuk kapni. Ilyen pajzsa van. Az a legjobb szerintem, hogy így harcolunk, de
hogy folyamat, amikor meg is ölünk egy egységet, egyből így feláldozzuk, hogy ne tudja újraéleszteni. Mert nagyon gyors ez az aj. Tehát ő nem szorozik, egyből ide jönne felvenni a lelkét, hogy újra tudja éleszteni. Már jön is. Nagyon keményen tolja. Nincsen amúgy ilyen, hogy basic attack vagy bármi. Nagyon nem adja magát könnyen. És mégis elrobolja a lelkemet a francba. De hogy nem ereszti el? Azt mondta a tutoriálban, hogy elég egy ütésre neki, aztán elereszti. Megpróbálom most megszentségteleníteni az oltárát. Hát ha sikerül. Azzal konkrétan ki is iktatjuk. Most már nem tudom. Várjál, deszek. Nem tudom miért, nem tudom rá. Teljesen ellehetetlenítettem Abraxust. Itt is azt kell csinálni, mint egy Stronghold Crusader-be, vagy Brutal Legend, vagy bármilyen stratégiai foglalós játékba, hogy el kell lehetetleníteni az ellenfelünket mindentől. Tehát itt ugye a lélekre kell rámenni. Most a pályán nincsenek ilyen semleges lények, amit esetleg lölhetnénk, és akkor azokból csinálhatnánk lelkeket, hanem csak annyi lelke lehet mondjuk az ajnak is, ami tőlem ellop. Tehát így az egységeimből. Ezt meg ugye nem hagyhatjuk. Tehát úgy kell csinálnunk, hogy ha az elején ne bocsátkozzunk annyira harcba. Én azt csináltam, hogy szépen befoglaltam, így ki lett zoomolni szépen, jó sok oltár van, így eljöttem errefele, hogy egy-két oltárt így befoglaljak. És egyenként szépen ki kell szedni az egységeit. Tehát ő kezd olyan 4 darab ilyen moszkítóval, és egyenként ki kell szedni, gyorsan átalakítani, meg kell védeni, hogy át tudjuk alakítani a lelkét, és aztán abból csinálni egy újabb egységet. Tehát egyenként ki kell szedni az egységeit, átalakítani, és bevédeni a mi egységeinket. Nem szabad hagyni, hogy egy egységünket is leöljön, és átalakítson, mert az már egy kicsit nagy előny lehet számára, mert az AI rendkívül intelligens. Tehát ain meghal egy egysége, egyből felvesz és egyből újraidézi. Tehát nem szorozik. Folyamatosan rakja magára pajzsot, a manát az folyamatosan használ. Nagyon erősek ezek az aik, főleg, hogy már második pályán járok, aztán már ezekkel kell szembenéznem. De már legalább tudom, hogy mire számítsak. Szóval az a lényeg, hogy ha itt is van Abraxus, ő is idéz ilyen, mi ez, manahort, kb. 2 jár mindig így mellette. Az, hogy kiszedjük Abraxust, a 2 manahorját ki kell szedni, mert azokat nem nagyon tudja így védeni, csak max gyógyítani. Ha kiszedjük a 2 manahort, őt meg tudjuk ölni, és abban az 5 másodpercben, mire újra éled, addig gyorsan el tudjuk akár lopni a lelkeket, amiket löltünk ki az egységeiből, mert hogyha nem öljük le a manahort, akkor folyamatosan nyomja magára a pajzsot és sebezhetetlen szinte. Úgyhogy óvatosan kell így harcolni, tényleg, de majd ezt komolyabban bemutatom akár a következő pályán, hogy mi is mire gondolok. És ha megnézzük, akkor ugye itt van a mi oltárunk, a Abraxus oltára meg itt találtunk. Ugye nagy szív az egész pálya. És most már szerintem nyugodtan. Na hát, igen, ő is nem szorozik, használni a varázslatait. És akkor most már szerintem nyugodtan csináltam ezt a desecrate-et. Invalid target.
Invalid target. De már nem tudom desecrate-elni. Hát, hogy a desecrate-tel kell egy egységet feldoznom? Sancto, sancto, lito, clato, sancto, genketsu, animus, saxo. Enemy sighted. Attack that. The banishment of Abraxas was a temporary measure, Zizix explained. She would be restored by her god Stratos before long. In the meantime, however, Golgotha and the Demon Gate were Charnel's once more. I can imagine he immediately set about reforging alliances with the demon lords of other realms. Tehát egy egységet fel kell áldoznom ahhoz, hogy megszentségtessem az oltárt. De azt hittem, hogy a démon kavut is el kell foglalni, nem csak őt legyőzni. Even word of Charnel's restoration of the forbidden demon gate paled by comparison to the news of Pyro's misdeeds, attacking Urgaz and abducting the infants of an entire tribe of trolls. As usual, their argument began before I'd even arrived. Persephone and Stratus are obviously conspiring against me. This whole question of the Maw of Doom is so plainly a fabrication. It matters not how oft your tongue protests innocence, when your deeds do bear your heart's true villainy. You have invaded our domain once again, and not merely in warfare come, but with far crueler purpose. The gnomes came to me for help. Apparently they are weary of your neglect and your incessant demands. Why should they continue to suffer for the comfort of savage and brutish beings like the trolls? I see only one savage and brutish being here. Come now, you mustn't forget me. Everyone wait. Haven't we all had enough of wars? No. If it was war they wanted, war they would get. Tehát amint érkeztem, így visszajöttem, így azt hallottam csak, hogy az istenek megint csak vitatkoztak, és Stratos meg Persephone a Pyrót hibáztatja, hogy ő támad mindenkit, de Pyro meg mondja, hogy csak azért támadja, hogy nem akarja, hogy úgy járjanak a gnómok, mint a trollok, és James mondja, hogy nem lenne elég már a harcból. Nem, hát muszáj basztatniuk egymást. Mindig. Na nézzük a harmadik pályát. Pyro will be in need of an ally, and I could use a pawn. Of course, if I know Pyro, he will require a little convincing, but that is accomplished easily enough. Persephone azt mondja, hogy mi az már? Charnel azt mondja, hogy Pyrót használhatnánk szövetségesnek, és egyben bábunak. De szerintem Pyro nem lesz olyan bolond, hogy bedőljön Charnel tükének. Providing a small diplomatic escort, Charnel sent me to parley with Pyroboria's own ambassador Buta. Ambassador Buta? Ez a helytartó neve, hogy Buta. Your intellect is as weak as your dollar. Failure is your destiny. You disrespect yourself and your nation. You are made of stupid. Show the ambassador no mercy. It must be a slaughter if we are to sufficiently impress our point on Pyro. Tehát ezt a Butát kell elpusztítanom, az, hogy felkeltsem Pyrónak az érdeklődését, és akkor ez az új egységünk? Blight. Spewing out parasitic blight mites, a blight can slow its victims down, leaving them vulnerable to the attacks of your fighters. Tehát ő le tudja lassítani az ellenfeleket. Nagy egység. Mint egy nagy pulyka. És kaptunk új varázslatot is, ezt a slime-ot. Gondolom így rányomok egy taknyot, aztán belassul. Meg új épület varázslat, ezt a shrine-t.
Nem tudom mire jó. Enemy sighted. Most itt is van. Buta. Na, csinál oltárt is magának. Ki kell szedni ugye elsőnek is a... Most mi van? She came to this world not long before you did. Persephone reeled her in right off the bat. Tehát Persephone besegít Butának. Abraxas and Shakti. An interesting wrinkle, no? Use this opportunity to suggest an alliance with Buddha. Buddha! That's Ambassador Buddha. You see what I see, Ambassador. Perhaps it's time Charnel and Pyro were allied as well. You are woefully deficient in the ways of etiquette, but you have a point. In the name of Pyro, I accept. We've got some new objectives. Szóval Abraxas és Shakti megint védelte úgymond ezt a Pyro világát, és most szövetséget kötöttünk Butával. És akkor most több verseny is van ráadásul, hogy többet kell ölnöm, mint Buta. És közben Butát is be kell védenem, és el kell pusztítani Shaktit, meg Abraxast is. Egyre érdekesebbek ezek a pályák. De hogyha majd megöltem az egységeit, akkor már konvertálom. Érdekes, hogy jó, hogy szövetségben vagyunk Butával, de itt vannak ilyen szolgái, akiket nyugodtan leelhetünk. Nem vagy csak kicsit kölcsönösszem a szolgáidat, Buta? Invalid target, invalid target. Your creatures are under attack. Megy a bulaj. Keményen. Your creatures are under attack. Your creatures are dying. Most nem tudom, mi történik itt. Látszik, sikeresen visszavertük őket. Én nézem, főleg trollokat idéznek. Lehet, hogy érdemes inkább közarcosokat csinálni. Eddig jó állok Gépem. De sokan vagytok. Csak ott van Abraxas. Kell szedni ugye a mana hordozóit. Mondtam. Már mennyire engedi. Tehát akkor ez az oltárja, nem? Shakti oltárja, ja. Ezt kéne, hogy megszentségteleníteni. Értek megszentségteleníteni szépen. Itt be kell védeni. Ezek azok trolljai, azok keményen ott csapnak. You are low on mana. Szerintem ezzel a Shaktit kiiktatjuk. Your creatures are under attack. Erre mennyire lehet? Most már nem sikerül? Shakti has been defeated. Mission objective completed. Nagyon jó. Tehát akkor háromszor is rá kell nyomni az oltárra ezt a megszentségtelenítést. Akkor ezzel miért egyszer kellett? Na mindegy. Shaktit legyőztem. A szép kis sereget csináltam. De hogy szerintem a szövetségesemnek, most a Pyro-nak is elraboltam a lelkeit. Nem baj. Most én kell, hogy nyerjek, nem ő. Úgyhogy most jött a megszentségtelenítés erre is. I
Erre most elég egy? Buta has always been very skilled with the ladies. No. What did you say? Szóval Buta elég jól bán a hölgyekkel, de akkor erre elég volt egy. Akkor de nem figyeltem, és a máskoltál meg kiszedték kétszer is. Én ezt mondom. It is only unfortunate that you are not so skilled as a sorcerer. Uncouth mercenary! I will not stand for such an insult! Ó, beszóltam neki, és akkor most... Well done. I think we have made our point to Pyro. Such malice should not go unrewarded. Charnel has offered you a boon. Na, Charnel támogatott engem, van egy Modern Bonus, vagy egy Increased Damage Defense. Inkább a Mana Bonus. Kösz szépen, Charnel. Tudom, következőleg meg Pyro egységeivel kell megküzdjek, beszóltam neki. Some protracted and dreadful. Yet one truth had been constant. It was mortals who bore the suffering. The gods were bound by ancient ties, and none of them, not even Persephone or Charnel, ever sought the other's extermination. I know everyone's busy getting ready for the big war, but has anyone else noticed what Jadagar's been doing? I seen him all around the glebe, rallying folks with talk of the prophecy of Mithras and some fellow Asher who'll save them all. Enough of your womanish whining. What? You will not distract Pyro with these ridiculous tales. Why don't you give up already? Pyro is right. If you cannot keep your followers' faith, that is your problem, James. Tehát James rinyál, hogy a követői azok nem istenítik elég, és akkor Pyro meg beszólt neki, hogy elég volt a rinyálásból. Indignity! James actually suggested that this upstart, this Asher, could be a greater threat than the god of slaughter. Perhaps it will be necessary to subjugate this cult and restore everyone's faith in us, no? Csán azt javasolta, hogy mindenkinek meg kell változtatni a véleményét rólunk, mert gondolom minket hibáztatnak. Pyro sent Empress Sorsha to help fight the Asher cultists, but she arrived far too soon and with scant forces. He was punishing her. I heard the Empress refused to gather slaves for his new doomsday device. Ah, at the time, I only knew it had gravely endangered our purpose. You must hurry. Your minions have gone ahead to aid the Empress, but they have not fared well. This Jadugar is magnificent. Your new spell, Animate Dead, can be used to restore life to blue souls. Nagyon jó, ezt tetszik. Animate Dead. Tehát ezzel újra tudom éleszteni az egységeket. Nem kell újra idézni. Mondjuk, mennyibe kerül? 300 manába. Ezzel egy csomó manát megspórolok, és akkor új egységünk, ez a Netherfiend. A Netherfiend is very powerful as is, but it can become even stronger by consuming blue souls. Aha. Hogy ez úgy néz ki, mint a Dead Space-ből az egyik szörny, nem? És alapban egy erős ilyen közarci egység, és azzal lesz erősebb, hogyha mi feláldozunk a lelkeket. Tehát, hogyha mondjuk meghal egy egységem, akkor nem újra esztem, hanem mondjuk ő megeszi. És akkor a feladatunk az le kell győzni Jadugart, aki gondolom James ilyen követe, varázslója. I
could scarcely describe the horror of what came next. It cannot be. Marduk. Greetings, old friend, but they call me Asher here. Why have you come? Our bargain is incomplete. Your rivals have fallen, but our reckoning is not yet fulfilled. My rivals? You destroyed everything. The very earth was crumbling beneath my feet. Do not blame yourself overmuch. The doom of Jera was preordained. Content yourself that you were but a pawn, as you will be again. As for you, little imp, I will not forget your role in all of this. Is he gone? Oh, Master, there are other worlds, other places we could go. Nay. We will do something to stop him this time. Tehát ez a Marduk felhívta a figyelmünket, hogy még nem teljesítettük be a adóságunk egy részét. Tehát valószínűleg ő lesz ez ilyen főgonosz, ilyen világok pusztítója, és ezt a világot is gondolom, ő akarja elpusztítani, és nekünk meg kell ezt majd állítani. Nem hagyhatjuk. Ó, itt mi van? Ezek nem, azt mondja, Csedugár. Ez meg Pyro. Nem, Szorka. Mi van? Empress Sorcia rules Pyroborea. She is a capable sorceress, but I've heard she can be overly cautious. They say Buddha has wooed her for many years without success. Maybe that's where her defensive talents came from, eh? Not all the locals are sympathetic to Jadugar. Perhaps you can win their aid where I have failed. That's Jadugar, last of the centaurs. He abandoned Stratos after his people were slaughtered. I think he's still a bit bitter about it. Tehát ez a Scorcha, ez Butának is az ellenség. Your creatures are under attack. Mik az a baj, ez rengeteg. És akkor Scorcha csatlakozott is. Ez lenne az ellenségünk. Úgy néz ki, egy Kentaur. Jadugar. Why are you running? Elkaplak. Ez meg is pusztult. Viszlát, közben újra szedtem ezt a Styxet is. Ez nem tudom milyen egység. Hogy honnan kaptam. Varázslószerűnek tűnik. Most az a baj, hogy az életet addig be tudom észrevenni. Ezt a piros csíkot. Meg tudom gyógyítani őket. Nagyon könnyen ki tudják szedni ezeket a lópusztokat. What is your purpose here? I am hunting those who have declared themselves for Asher. They are the enemies of all gods. No greater enemy to us than the minions of Charnel and Pyro. Get out of my sight. Oh no! Anyway... Tehát megpróbáltam meggyőzni őket, hogy nincsen nagyobb fenyegetés, mint ez a másvilági isten. De úgy látszik, barátságosak. Se baj, jó lesz le plusz léleknek. Olyan jó, hogy itt hátulról be tudtam sorolni, mert ha megnézzük az oldalt, azt az oltárt nagyon őrzi. Ott van vagy 20 egysége, úgyhogy voltam eljövök erre, és akkor itt van egy monolith, meg itt van az oltárja, tehát hogyha most ezt meg tudnám szentségteleníteni, akkor ezzel ki is végzem, csak ne jöjjön ide hamar. Csak siessünk. You
defeated Marduk's champion. A favorable sign. He was outnumbered and we caught him by surprise. Even then I knew. What? The worst was yet to come. Még csak ezután következik a legrosszabb. De csak úgy tudjuk elfoglalni az oltárt, meg legyőzni Jadugart is, vagy bármiféle hőst, hogyha egyszerre megszentségtelenítjük az oltárát, és legyőzzük a hőst. Tehát csak azért nem tudtam így befoglalni. Okos ez azért. I returned to the gods with new purpose. Stop, stop, stop! I will hear no more until you tell something of substance about this Marduk. What do you know of him? Why does he seem to know you? I was getting to that. In Jera, I had been a man of substance. A lord? Or perhaps a king? A tyrant, more like. You would have thought me an evil man. Most people did. There were others, some good, some bad, some indifferent. I have vied with them for power. What was that? Perhaps it would be best if we set out. Well, we were headed further south anyway. Please continue your tale. I will follow the sound of your voice. As you wish. Most éppen a történetét meséli, hogy mi történt a más világában. Hogy honnan jött. Hogy sántít. Labored all my life to build another man's empire. When he died too young, far too young, authority fell to me alone, but I was not as well loved as he had been. Despised is more like it. Foreign powers and internal conspirators plotted to tear the empire apart. My own people turned against me after all I had done for them. But their dull-witted prejudice would not destroy what I had labored so long to build. The armies of my enemies grew too strong, and I was forced to turn to dark forces. So you summoned Marduk? Aye, but the demon was too powerful. I could not control it. And then? The rest I need hardly tell, for it is happening around us. It was the end of the world. So, I returned to the gods with new purpose. My first step would be to tell them what I knew of Marduk, who was calling himself Asher. What did you tell the gods of Marduk? What I knew. He was a demon of untold power. A being who seemed to feed off the worlds to which he was summoned. A being of infinite appetite. The best way to fight a demon is with a demon. Ridiculous. My pyrodraulic dynamo is nearly complete. No demon can hope to withstand its might. You place too much confidence in the gnome's designs, my dear Pyro. Would I place confidence in Charnel, my friend? Is that I am the only one who recognizes the need for the ruthless application of superior firepower. Hearing this animosity, I began to question the choices that had brought me here. What did you do? Szóval éppen elmeséltük, hogy ez a bizonyos Marduk támadja így ezt a világot is, hogy így be akarja falni, el akarja pusztítani, és akkor ezt közöltem az istenekkel, és hát így érzékelik, hogy tényleg nagy fenyegetést jelent. Mert régebben, mikor az én világomban tartózkodtam, akkor az ottani uralkodó meghalt túlságosan fiatalon, és én örököltem, csak az emberei
azok elárulták, és én meg megidéztem Mardukot, de nem bírta így kontrollálni ezt a démont, és így elszabadult, felfalta gondolom azt a világot, hogy elpusztította, és akkor most ez a világos ezt tervezi. He told everyone just what he was thinking. I will be a party to this wickedness no longer. I renounce my ties to Pyro and Charnel and pledge to serve justice. Words alone will not satisfy our judgment. You must prove yourself with deeds worthy of our mercy. Same here. Tehát Pyro és Charnel mellett állok, de valahogy így össze kell fognom így az isteneket, hogy egy közös cél érdekében, mert valószínűleg egyik isten se tudna így akkor elbánni ezzel a Mardukkal. Na de ezzel megvolt a 4. pálya is. Úgy gondolom, hogy a következő részben fogom folytatni a másik felét, mert összesen 9 pályából áll. Hát még 5 pálya van hátra így Charnelnél. Csak így is eléggé hosszú lett a videó, és nem akarom, hogy legyen ilyen 3 órás is, mert biztos lesz annyi, hogyha egy részbe tömöríteném ezt az egész 9 pályát. Úgyhogy innen fogom folytatni majd akkor a következő részben. Hogyha akinek tetszett a videó, azzal találkozunk a folytatásban. Addig is sziasztok!